Hello emberek, nézőim! Ma egy olyan személyt fogok bemutatni és sztárrá tenni. Na jó, nem igazi sztárrá. Aki már sok videómban benne volt, de azért, mert nem akartam, hogy benne legyen, ezeket most itt meg is láthatjátok. Ez nem lesz jó. Ez valahogy nem lesz jó. Ez nem a legjobb videó. Ez a legviccesebb videóm lesz. Nimen 76, azaz én. Addam 14, azaz Ádám. És Karatekid 1, azaz Jan. És kitaláljátok el, hogy ki az? A kis tesóm! Yeah! Szia, mondj valamit! De ne edd meg, mondj valamit! Így elüdítőt. De idd meg! Nem adom oda, Erik, nem szabad. Na, akkor. Ő mostantól úgyis benne lesz a videóimban, hogy nem véletlen, hanem én akarom, hogy benne legyen. Úgyhogy mostantól szeretettel várom Eriket a videóimban. Föl lesz a neten. És ebből a bevágásból most látszódik is, hogy milyen utálatos volt akkor, amikor mondjuk itt a március 15-i videó, és így ünnepelünk, egy nagy ünnepet, és így Erik belelógott az egész képernyőbe. És így ezt vágjátok, hogy ez így nekem milyen rossz érzés. Amikor így nagy örömmel csinálom a videót, ja meg az, hogy lehülyéznek így a neten. És a legjobban sértő mi, hogy pontos éve írják azt, hogy hülye. És így pontos éven lehülyéz egy 20 éves. Igen. Először inkább tanuljon meg beszélni. Beszélni, Roli? Vagy jönni. Na. Igen, fülhallgató, nem akar szétjönni. Rá van tekeredve a mikrofon vezetékére. Király! Kész! Oké, akkor... Na, ezt ilyet fülhallgatót én most lehajítom a földre. Ha még egyszer ilyet... Ó, de jó, hogy most meg a kezemre kell rátekerednie. Na. A gépemet nem akarom közelebb vinni, szóval várjatok, közelebb hozom a... Nem nyomkodhatod. Kicsit szűk a világ nekem, keressem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehallok. Félig tett poharak az asztalon, ahogy tartja kedve még beleizom. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Volt, amikor azt hittem, hogy nincs, ami megállít. De tudom, ha esik a maga fajta megázik. Megbecsülöm már, hiszen a Marellila nagyon. Hiába mászok ki, mindig jön ugyanaz a ködön. Felismertem már, és mégis bántam a hibáim. Hiszem, hogy odafenn meghallgatják az rimáim. Húszom az árral, és hiába látom messze a part. Az élep le alatt, én csak tovább írom a dal. Nem tudom, mi lesz, mert megunom az egészet. De még ezt itt hagyom neked, mielőtt ellépek. Én a szívembe zárok mindenkit, ki megértett. És itt bennem engem már csak ezért a videómnak, ha megengednéd. Akkor sem ma becsúszik az élettől a két. Pedig mindjárt olyat csinálok, amit nagyon szeret. Most kiveszem a kiszájkót, és lerakom a földre. Szóval akkor most, sziasztok, a következő jelenet az már a maz lesz. Az én pénztárpám. Erik, add vissza! Jó van, nem csinálod vele semmit. De hogy veszi, az beleszi a pénzt. Erik, gyere ide! Emlékszem, egész mást akartam ezelőtt 10 évvel. Akkor még azt hittem, bárkivel elbánok félkézzel. Kellett egy évtized, hogy rá tudjak jönni, hogy ami meg fog ölni, az nem a többi ember, hanem az én központú rendszer, amit pont azért hoztam létre. Erik, gyere ide! És nézd meg, hogy mit adok most a listán. Utálom, hogy kibírja nyitni az ajtót. Összedőlt minden, megszűnt, amiben hittem.
kellett volna. Hello mindenki! Folytatódik az Erik. Az arcomon, hogy eszembe se jut, hogy melyik a rosszul, valami kéz. Most már a földön van. De nem volt senki, aki Nem vagyunk, hibátlanul. Régen elment anyám, megmond meg, mi neki szólna. Mikor úgy is tudja, hogy fiam, csak egy önpusztító barom. Ha kell 100 fokon égek, és a véleményt minden szarom. És hiába van pénz a zsebembe, a szálka vagyok a szemedbe. Nektek írtam a dalokat, úgyhogy jusson eszedbe. Mikor engem kritizálsz, kicsikét magadat is bántod. Meg görbetükröt mutatok neked, amivel saját magad látod. Nem kell, Erik, de nem igaz, hogy nem. Erik is nagyon jó, mindjárt jövök. 10 éve próbálok ugyanaz a srác lenni, de megváltozott a világ, én is megváltoztam, ennyi. Nem tudom, mi közöttök van hozzá, de én most elmesélem. Én szülinapom meg az Erik szülinapja. Erik 2011-ben született. Én meg 2002-ben. Erik az meg egy is igaz, de egy is fél éves. Összefutnánk egy másik életben. Mondom, és sajnálom, megértem. Igaz út, mit a hamis se cseréltem. Szeptember Sok fájdalom, azóta elégtek. 5-én született, én meg szeptember 27-én. És hogy csináljuk meg a szülinapot? Hogy csináljuk meg a szülinapotról is? Aha, szóval pont egy szám van a kettő közt, a 25 meg a 25 közt ott van a 26, és 26-án tartottuk meg a szülinapot. Haj! Na én úgy számítom akkor, Bartanapot. Miért? Igen, tudom, de anyáik azt hitték, hogy akkora kockafej vagyok, hogy nekem a tortámon egy laptopnak kell lennie. És komolyan, egy laptopot rámintáztattak a tortámra. És így nagyon jó. Szóval... Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Na, akkor... Most nem tudom, hogy mi érdekes van nektek abban, hogy itt Erik játszogat, meg ilyen baromságok, úgyhogy megkérem Zolit, és akkor ezt nem fogom letiltani a netről. Jöjjön, azt csináljon Erikkel valami hülyeséget. Valami baromság látszódjon, de úgy, hogy a képernyőn látszódjon. Akkor megkérem Rolit, hogy csináljon valamit. Roli? Én vagyok az... Ja. Akkor arra tartom a mikrofont, hogy lehessen hallani őket. Csinálok fényt. Jaj. Ne piszkáld már, mert kiabál, hogy Anna! Feküdj le a földre, Roli! Jaj. Nézzük meg, mi lesz a hatás. Dáda! De nem mondja. De, Dáda! Erik dádáz, de Rolit, verd meg! Mi van velem? Mit mutogatsz a laptopomra? Gépezni akarsz? Múltkor Minecraftba elköltötted a pénzem, akkor hagyjál békén. Még eddig nem is vettem észre. Rolit, fogd a mikrofont és hallatszódjunk. Erik, várj, veszem megyek. Már nagy vagyok, nem látszik a kamerába. Erik. Na kell. Erik, Dáda. Mindjárt király, Dáda. Te is biztos vagy róla. Dáda. Hicsatom. Most tartsd közelebb a mikrofont, és hallatszódjon, hogy hívjuk ki. Na látják!
nyomja egy 1,5 éves. Neked is fáj. Még anyának is fáj, ha elverik. Zsoltinak nem? Elkapom a Elvett a fejállását. No. Mondod, így már nem olyan jó lesz lenni. Hát nem szeret. Add de, szétában vagyunk. Na, Na, akkor. Most így nem tudom, hogy mi értelme van annak, hogy a földről közvetítek. Mert ami megfog, az nem egy masszív erik. Na jó, van, mindegy. Ja, nem tudom mi értelme annak, hogy a földről csak közvetítek. Ami megfog, az nem egy masszív erik, hanem egy masszív földasztalról, nem mondják, hogy mit tegyek. Mi azt segíti elő, hogy buta felnőtt legyek. Ja. Azóta a YouTube-on jól érzem magam. Mindenem szárnyal, és a világom határtalan. Vagy nem. Erik, mondj valamit a nézőkre. Nem, meg amit csokot, hanem mondj valamit. Ugye nem a vezetékkel akarod lerántani az egész laptopom. Nem? Akkor örülök neki. Majd. Lusta vagyok fölkelni. Adda! Hol van apa? Hol? Még jó, hogy itt van ez a képernyő, mert látom, hogyha rám támad. Ez nem lesz jó. Ebből baj lesz. Ez nem lesz jó! Ez nem lesz a legjobb videóm, ez a legviccesebb lesz. Ismerős valahonnan? Aki megnézte a március 15-i külön kiadást, annak ismerős. Na, ennek a videónak az a neve az új sztár, és az új sztár most elbúcsúzik tőletek. Sziasztok! Na, ugye, milyen szép hangja van. Sziasztok!